Köszöntöm a közügyek nézőit, Kozma Zoltán vagyok. Mai műsorunkban ismét a szakorvos válaszol az önök kérdéseire a koronavírussal és az oltásokkal kapcsolatban. A pedagógusokat arról kérdezzük, miért tartják fontosnak, hogy védettek legyen a COVID-19 betegséggel szemben. Az elmúlt egy évben már a napjaink része lett, hogy azt lássuk, hogy a következő napokban milyen intézkedések várnak ránk a vírushelyzet miatt. Mi most dr. Predrák Kónt, a válságstáb tagját az esetleges húsvéti korlátozásokról kérdezzük. Ennek ellenére mindannyian a legnagyobb keresztény ünnepre készülünk, de előtte jön a virágvasárnap is. Egy ifjú papot várunk a stúdióba az ünneppel kapcsolatban. És Bács-Fekete-hegyre is ellátogatunk, ahol sonkát füstölünk. Tartsanak velünk, kezdünk! Két millió 282.876. Ennyi koronavírus elleni oltóanyagot adtak be eddig Szerbiában. Ebből 916.434-en már a második adagot is megkapták. A tegnapi adatokhoz képest ez azt jelenti, hogy egy nap alatt mintegy 13.000 polgár kapta meg a vakcinát, közülük 3.000-en a második oltást. Ha pedig a múlt pénteki adatokat nézzük, akkor nem haladja meg a 150.000 adagot sem az oltási szám egy hét alatt. Na eddig a számok, most pedig ismét az önök kérdései következnek. Még a hét elején azt kértük, küldjék el nekünk, hogy mire kíváncsiak a védőoltással vagy a koronavírussal kapcsolatban, mi pedig a kérdéseiket feltesszük a szakorvosnak. A stúdióban köszöntöm dr. Bohucki Nebojsát, jó estét kívánok, járványügyi szakorvos. Jó estét. Itt vannak a kérdések a kezemben, szerintem menjünk, hogy haladjunk, hogy minél többre sikerüljön válaszolni. 150.000 dózis hetente, ez az én kérdésem, ez elég? Nem, sajnos nem elég, de az a jó, ha beszélünk Szerbiáról, hogy itt van 4 különböző védoltás fajta, de mégis kellene újabb és újabb, nem csak újabb típus, hanem nagy mennyiségbe. Na most az is igaz, hogy egész világnak kellene ezek a védoltások, és nincsenek elég mennyiségbe. Mindenki kéri, egész Európa. Tehát most Szerbiában azzal van a baj, hogy nincs elég vakcina? Hát lehet mondani. Igen, per pillanat. Tehát mi várunk, hogy jön még kontingens, nem csak egy, hanem több, nem csak elsősorban kínai. Mindenki majdnem szeretne kínai védőoltást felvenni, de újabb Pfizer kontingens, orosz, és így tovább. Sajnos AstraZeneca nem annyira populár per pillanat, de ez nagyon jó. Majdnem nincs különbség orosz és AstraZeneca védőoltás közt. Egyáltalán nincsen. Egy technológiáról beszélünk. Ezt a múlt héten megbeszéltük, ugye akkor azt mondta, hogy biztonságos. Igen. Kérdés érkezett a Facebookos oldalunkra, hogy aki átesett a koronavíruson, hová kell mennie az igazolásért, vagy amit az orvosnál kapnak, az elég? Aki átesett a betegséget, hát nem tudom most, milyen neki kell valami papír. Esetleg azért, hogy neki lesznek... Hát biztos a védettség igazolványra. Igen, igen, igen. Tehát ELISA, ez tesztelés, megmutatja, hogy valakinek van IgG antitestek. Tehát ilyen gyors teszt nem elég. Ha valaki is kéri, mondjuk ha utazunk valahol, akkor itt szükséges ELISA tesztelés. Sajnos ez muszáj privát laboratóriumban megcsinálni. Mert nem elég az a papír, hogy valaki átesett a betegséget. Mert bírt átesni, és hogy nem, nincsenek antitestek. Tehát olyan, mindig tesztet kell csinálni, muszáj. Ha utazni akarunk. ELISA teszt. A következő kérdés az oltás után mikor lehet és hol lehet tesztet csinálni, ha arra vagyunk kíváncsiak, hogy van-e elég antitestünk? Hát megint ELISA tesztelés. De ez az antitestet is kimutatja? Igen, 14 nap után, a második dózis után. És ez mennyibe kerül ez az ELISA teszt? Körülbelül 3000 dinár. Mi is akartunk Szabadkai Közegészségügyi Intézetben, vagy bármelyik vajdasági területen, közegészségügyi intézetben, valahol lehet, valahol nem, de nem sokára lesz. Tehát akkor nem addig kell is a magánorvoshoz kell fordulni. Igen, igen, sajnos. Az egyik nézőnk azt kérdezi, hogy a körülötte lévő emberek, a férje, az édesanyja, a barátok, mind átestek a víruson, ő közeli kapcsolatban volt velük, ő viszont nem kapta el. Hogy ez hogyan lehetséges? Hát először nem tudunk, hogy volt valamilyen nagyon enyhe klinikai manifestáció, szubklinikai betegség. Ja, hogy lehet, hogy nincs, csak tünetek nem jelentkeztek. Hát igen. Azért is így terjed ez a fertőzés. Mert ha mindenki lenne beteg, akkor mi bírunk kerülni, vagy kikerülni ezeket a beteg személyeket. De sajnos valaki klinikai szempontból tűnik, hogy teljesen egészséges. Pedig egy rövid idő belül vírus hordozó. Magas vérnyomással felvehető a védőoltás? Igen. Magas vérnyomás sajnos e területen majdnem normális 50-60 év után, tehát
ha lenne vesző, akkor majdnem senki nem bírna felvenni védőoltást. Jó, akik állandóan gyógyszert szednek, például szív problémákra, nekik melyik védőoltást ajánlaná? Ami van, de érdekes, minden védőoltás jó, de az a kérdés, mekkora mennyiségben lesznek antitestek. Mert mondom, két dolog, immunizáció és vakcináció. Vakcináció az jelent, mikor valaki felveszi védőoltást. De immunizáció az a cél. Na most sajnos, ahogyan lassan idősebb leszünk, akkor itt mindig az immunreakció enyhébb. Mi ezt tudunk. Tehát azért is, ha valaki is felvette egy vagy két dózis, bír beteg lenni, de enyhebb klinikai kép. Ilyen esetek minden nap már léteznek nálunk is Szabadkán, tehát ma regisztráltunk több mint 100 beteget Szabadkán, és néhány személy már felvette egy vagy két védoltást, de a házi kezelésen van. Megkülönböztethető már most a kórképük azoknak, akik felvették a védőoltást, és azoknak, akik teljesen eddig elutasították? Persze, teljesen enyhe klinikai kép. Tehát eddig ezek a személyek, mondjuk ha valaki 80-90 éves, biztos kerülni kórházba. Most vannak olyan adatok, hogy valaki idős, tehát személy, megkapta egy vagy két dózis, védoltás, beteg, de házi kezelésen van. Hát miért házi? Mert enyhebb a betegség. Melyik oltást vehetik fel az epilepsziában szenvedők és azok a személyek, akiknek esetleg agyvérzésük volt korábban? Megint bármelyik védőoltás. Tehát érdekes, mikor indult oltási kampány, akkor orvosok se tudtak valójában melyik léteznek, vagy nincsenek kontraindikációt. De most már néhány hónap után, mert múlt év már végén indult oltás, nem nálunk, de világban igen, tehát most már fél év után tudunk, hogy bármelyik védőoltás jó. Csak mondom az a kérdés, hogy mennyire lesz immunreakció. Az majd csak később kiderül, mindig így van. Jó. Hogyan lehetséges az, idézem a kérdezőt, hogy amíg Szabadkán hónapokat kell várni a Pfizer és a Sputnik védőoltásra, és sokan még most se kapták, még pedig szeretnék, olvasónk szerint az ország más részein van. Ez igaz? Hát igen, kicsit igaz. Mit akarom mindjárt megmagyarázni? Egész ez az oltási kampány Szerbiában, oltási politika, nem foglalkoznak epidemiológusok, az érdekes, hanem inkább az informatikusok. És tehát az, aki listán van, mi egyáltalán nem tudom, ki vár melyik oltásra. Csak kapunk olyan utasításot, hány dózis jön, és mikor bír fordulni oltási helyre. Tehát ez egy alternatív megoldás. Lehet, hogy van magyarázat, hogy miért, nehéz megkapni ezeket a védoltásokat, drágák és így tovább. Úgy döntött az ország, hogy mondom, ez nem volt jó döntés. Inkább úgy kellett csinálni, mint influenza elleni védoltásokkal, hogy egy mennyiség jön mondjuk rá egy városba, mondjuk rá egy 10 000, és mikor már nincsen, akkor újabb kontingens jön. Így informatikai rendszer alapján hívnak embereket, és akkor léteznek ilyen különbségek. Mondom, nyilván ez... az alapján döntenek, hogy most épp mennyi érkezett meg, és nem lehetett előre kiszámolni. Igen. Nem akarom én védeni az informatikusokat sem félre, és ne esik, csak gondolkodok. Igen, ez egy. Eddig nem volt ilyen helyzet, az is igaz. Igen. Most idéznek megint egy hozzászólást. Azt írja az olvasónk, hogy alacsony a kérelmezők száma, nem akarnak az emberek kísérleti alanyok lenni. Most az én kérdésem jön, miért gondolják még mindig inkább azt mondom, hogy sokan, hogy kísérleti nyulak lesznek az oltással? Igen, azért, mert mindig bármelyik védőoltásról beszélünk, már több évet használunk ezeket. Tehát ez tényleg valami újdonság, de nem abszolút újdonság, bármelyik védőoltás. Mondjuk rá, talán azért is, mintha a legtöbb ember szeretne megkapni kínai védoltást, mert ez olyan relatív régi technológiai alapján van, de ez az orosz, anglia vagy Pfizer védoltás, tényleg új technológiáról beszélünk. De kb. Több mint 10 éve léteznek már ilyen védoltások. Nem használtunk ezeket, de tudósok már megcsináltak. Tehát nem kell félni a védőoltástól? Teljesen nem kell, teljesen. Dr. Bohucki Nagybolyosa, köszönjük szépen, hogy itt volt. Amelyik kérdésem, hogy most nem sikerült válaszolni, majd legközelebb. Igen, köszönöm szépen. Az elmúlt 24 órában elvégzett 17.436 tesztből 5.225 lett pozitív, elhunyt 39 páciens. A szerbiai kórházakban 241 személyt kezelnek lélegeztetőgépen. A járványügyi helyzet tehát ismét rosszabbodik egész Szerbiában, az új mutáns miatt, amely a gyerekek körében is gyorsabban terjed.
Annak érdekében, hogy a tanítás ismét visszatérjen az iskolákba, a tanárok egészsége, csak úgy, mint a gyerekeké, nélkülözhetetlen. Kiemelten fontos, hogy a tanárok is nagy számban oltakozzanak. Az oltási folyamat kezdetén, még tavaly decemberben a szerbiai válságstáb meghatározta, mely társadalmi csoportok, illetve mely szakmák képviselői részesülnek előnyben a vakcina felvételekor. A prioritást élvező csoportba tartoznak a tanügyi dolgozók is. Szabadkán a tanügyesek nagyjából 20%-a vette fel eddig az oltást, de pontos nyilvántartást nem tesznek közzé. Az országos átlag is hasonló. Pedig fontos lenne, hogy emelkedjen ez az arány, hiszen a normál tantermi oktatás visszaállításának egyik feltétele, hogy a tanárok biztonságban legyenek. Az iskolaigazgatók, bár javasolhatják a dolgozóknak az oltakozást, nem kötelezhetik őket. Persze pozitív példák is vannak. Tanárok, akik a nyilvánosság előtt is vállalják, hogy felvették a vakcinát. A védőoltásnak nagy jelentősége van az emberek védelmében a COVID-19-es betegség ellen, úgyhogy mindenki, aki mint tanárok, gyerekek, nevelők, stb. Sok emberrel érintkezik. Nagy a jelentősége, hogy felvegyék a védőoltást, mert azzal megvédik önmagukat is, meg másokat is, azaz önmaguk is nem betegszenek le súlyosan, de másoknak sem adják át, mert mindenkinek van otthon családtagja, idősebbek, úgyhogy akik könnyebben elkaphatnák. Mivel az iskolában dolgozok, az általános iskolának az alsó tagozatán, és mivel az iskola a rizikes csoportba tartozik, ezért úgy gondoltam, hogy én is felvenném. Először is a saját egészségem érdekében, másképp a családom egészségem miatt is, hiszen édesanyám is már idősebb asszony, és a gyerekek, mivel tudjuk, hogy nem szoktak lebetegedni, viszont a hordozói lehetnek a koronavírusnak. A brit koronavírus mutáns a fiatalok között is erőteljesen terjed, és súlyos kórképet is eredményezhet. Ezért készült a múlt héten a szerbiai válságstáb arra, hogy a felsősök és középiskolások mellett az alsósokat is online oktatásra tegyék. Most nem vezették be a távoktatást azonban, ahogy azt már megszoktuk, a helyzet folyamatosan változik. A diákok és a szülők számára pedig marad az állandó bizonytalanság. A munkahelyemen látom, hogy milyen elakadást okoz az, hogyha valaki kapcsolatba kerül beteggel, és ez miatt 2 hétre kimarad a munka folyamatából, még akkor is, ha igazából nincs semmilyen tünete. Arról pedig nem is beszélünk, hogyha valakiről kiderül, hogy beteg, és utána ugye megfigyeljük mindazokat a csoportokat, akivel kapcsolatban volt, hogy ugye természetesen nem szokott semmi történni, mert mindenki viseli a maszkokat, de azért mindig ilyenkor fokozottan figyelünk, hogy azokban a csoportokban nem jelennek-e meg betegek, úgyhogy a munka folyamatát az iskolába így segítem, meg természetesen a saját családomat is. Vannak idősebbek is a családban, gyerekek is, akik nem tudnak így védekezni. Én, mint tanügyes, megtehettem, úgyhogy így tudok hozzájárulni az általános állapothoz. Egy hónappal ezelőtt azt hiszem, osztották az AstraZeneca-t, és arra jelentkeztem. Azért gondoltam fölvenni, mert egyrészt én nem vagyok antivaxer, tehát én hiszek abban, hogy a védőoltások fontosak, függetlenül attól, hogy milyen idős az ember, mert ugye csomót megkapunk gyerekkorban. Ezért gondoltam, mert máskülönben ellentmondanék saját elveimnek, másrészt pedig azért, mert a munkahelyem azért megkövető, tehát ott emberek között vagyok, és hát mondjuk így ki vagyok téve a veszélynek, és örülök neki, hogy én szakmám miatt prioritást élvezek, de bármi, tehát mindenféleképpen felvettem volna. Mint informatika tanár heti 1 óra számmal tanítok, és épp ezért nagyon sok gyerekkel találkozok. Hetente körülbelül 350-400 gyerek az, akivel én összefutok, és sosem tudhatom, hogy nem-e véletlen valamelyiktől esetleg elkapom a vírust, utána pedig tovább terjeszthetném, és ezzel az egész iskola működését akár veszélyeztetném. Valamint 3 gyermekem van nekem is, ők is iskoláskorúak, szüleim már idősebbek, tehát úgy gondolom, hogy ez egy felelősségteljes döntés volt, hogyha van rá lehetőség, akkor minél előbb vegyük fel az oltást.
Számomra teljesen természetes volt az, hogy felveszem, hiszen belegondoltam abba, hogy betegszoba vagy védőoltás, és a mérleg serpenyőjénél az egyik opció az sokkal súlyosabb, sokkal többet nyomott alatt van. Tehát a védőoltás az úgy gondolom, hogy mindig egy súlyosabb, egy nehezebb dologtól véd. És természetesen bejelentkeztem, utána egy hétre rá meg is kaptam a vakcinát. Semmilyen mellékhatást nem éreztem. Valamennyire fájt a bal karom egy fél napig, de egyéb tünet mellékhatás nem jelentkezett. Mivel majdnem minden osztályba bemegyek, tehát 1-től 8-ig, ugye az anyanyelvápolás miatt, akkor úgy gondoltam, hogy célszerű lesz fölvenni a védőoltást. Azt mondják, ez az új vírus mutáns, ez jobban fertőzi a kisgyerekeket is, és nem szeretnék én lenni a fertőzés forrása. Tehát tulajdonképpen a gyerekeket védem. Hallhatták tehát az indokokat, a gyerekek oktatása, kiegyensúlyozott gyermek és kamaszkora a tét. Az oltás az egyetlen megoldás, amellyel visszatérhetünk a régi életünkhöz. Éljünk a lehetőséggel! A válságstáb orvosi része hangsúlyozza, hogy meg kell akadályozni az emberek közötti kapcsolatokat, emellett minél gyorsabban kell az oltást végezni. Erről is beszélt a belgrádi tudósítónknak dr. Predrag Kohn. A járványügyi szakember szerint, aki úgy dönt, hogy nem oltatja be magát, az a megfertőződést választja. És hogy mi vár ránk húsvétkor? Az is kiderül a következő interjúból. Köszöntöm a nézőket! Összeomlás szélére került a szerbiai egészségügyi rendszer, továbbra is napról napra több ezren fertőződnek meg a koronavírussal. Arról, hogy a jelenleg érvényben lévő járványügyi intézkedések hozhatnak-e javulást, vagy esetleg számíthatunk-e további szigorításokra, mikor lesznek enyhítések, ezekről kérdezem most Predrag Kohn járványügyi szakembert. Dr. Kohn, svedoci smo toga da pandemija ne jenjava. U zadnje vreme vi ste bili najglasniji član kriznog štaba koji se zalagao zapravo za najstrožije mere, za uvođenje najstrožijih mera. No međutim, uvek smo dolazili do nekih kompromisnih rešenja, da tako kažem. Da li smatrate da ove mere koje su trenutno na snazi mogu doneti neko poboljšanje ili i dalje se zalažete za to da bi trebalo strožije mere uvesti? Dobar dan vama i vašim gledocima. Ove mere daju rezultate, one nisu vidljivi još uvek, jer još uvek se nalazimo u nekom maksimumu, ali kad prođu te dve nedelje, što smo stalno govorili da je minimum, uz ova, da kažem, kompromisna rešenja, ipak će se rezultati videti, tako da to treba sačekati. Ove mere su počele u sredu, ako se sećamo, tako da u toku sledeće nedelje bi trebalo da se jasno vidi, ne samo u Beogradu. U Beogradu se već vidi da je maksimum dosegnut i da se trenutno nalazimo u tom maksimumu i sada, ukoliko se mere nastave, sasvim je jasno da će doći do pada. Da li će biti pritiska da se mere popuštaju, to ćemo videti. U svakom slučaju, najbolje rešenje koje je moguće će biti, da kažem, razrešeno na kriznom štabu. Medicinski deo vrlo jasno ukazuje na to da mora da se spreče kontakt i da se nalazimo u jednoj posebnoj situaciji kada treba s jedne strane da sprečavamo te kontakte, a s druge strane da se što brže vakcinišemo. Zašto? Zato što je ovo sada izbor između zaraze, infekcije ili vakcinacije. Onaj ko odabere da se ne vakciniše, odabrao je infekciju. Ja mu želim sve najbolje. Dakle, ne u smislu da mu želim loše, nego da prođe što je bolje moguće sa tom infekcijom. Ali vakcinacija je bezbedna. Vakcinacija je efikasna, tako da to nije baš racionalno tako odlučivati. To sam hteo da prenesem. To je važna poruka.
U ovom talasu hara taj takozvani britanski soj najviše. Razboljevaju se i deca i mladi, i trudnice čak dobijaju ozbiljnije kliničke slike. Da li ima nešto na što treba posebno obratiti pažnju da bismo spriječili da se zarazimo? Osim toga što smo do sada imali te neke mere, znači pored nošenja maski i distance. Ovaj virus je pokazao, mi tu kažemo, veći potencijal. Znači, jednostavno, lakše se prenosi. Ta varijanta to pokazuje. Mi znamo na osnovu uzoraka, mi ne možemo da tvrdimo da je to apsolutno ovaj britanski soj. Možda ima i drugih sojeva. Međutim, ono što je otkriveno u tom uzorcima koji su rađeni u bolnicama, u COVID bolnicama, tu se utvrdilo da ga ima u procentu koji je oko 70 i 80% u nekim slučajima. To znači da je on u ovom trenutku dominantan u većem delu područja Srbije. A poznato je za njega da se prenosi i kod dece mnogo više nego ranije, što je poznato. To pokazuje da se mi nalazimo trenutno u najtežoj situaciji, jer oni koji su u bolnicama trenutno nisu više lakši slučajevi, nisu obične upale pluća, nego teže i srednje teške i uglavnom zahtevaju korišćenje kiseonika. To znači da je baza, onaj ogroman deo koji je inficiran, neuporedivo veći. I zato je sada virus toliko prisutan i toliko nepredvidivo oboljevaju ljudi koji čak i govore da vode računa. Ali njima u kuću stiže virus. I to je problem zašto treba što hitnije i što brže da se vakciniš. Kako treba ubediti ljude da ipak treba da prime vakcinu? I da li sam dobro razumeo da u suštini vakcinacija bi trebala da se vrti u krug? Pa vidite, prvo moramo da shvatimo da mi još uvek, iako smo uspešni, mi u Srbiji imamo nešto ispod 600.000 imunizovanih. Dakle, onih koji zaista jesu zaštićeni, kojima je prošlo više od dve nedelje od druge doze. Imamo preko 900.000 koji su primili drugu dozu, ali važno je znati koliko imamo imunizovanih. Prema tome, mi još uvek nismo u situaciji da možemo da se osjećamo mirnije. Mi moramo negde oko pola stanovništva da imamo imunizovan. Znači, moramo da ubrzamo ovu vakcinaciju. I ono što kažete kako, jasna je poruka ko ne primi vakcinu, on je izabrao virus. I želim mu opet, kažem, sve najbolje ako je tako odluči. Ali je to manje racionalno nego aktivno priči imunizaciji, to jest vakcinaciji, i na taj način dobiti zaštitu. Ne čekati prirodnu zaštitu, jer prirodna zaštita u ovoj situaciji je slabija od vakcinacije. Svaki put kada pričamo, na vidiku su neki praznici. Ovaj put katolički Uskrs, pa posle 1. maj i pravoslavni Vaskrs. Kako ljudi da se pripreme na ove praznike? Mislim da su ljudi dosta upoznati sa ovom situacijom. Mislim da je vrlo jasno su poruke poglavara i pape i konkretno i u Srbiji patrijarha njegove svetosti patrijarha srpskog. Dakle, jasno je da treba to slavlje sprovoditi isključivo u svom domu. Imam još jedno možda nezahvalno pitanje. Da li je ovo zadnji talas koji ćemo da iskusimo? Pazite, ako uspemo da podignemo taj nivo kolektivnog imuniteta, prvenstveno vakcinacijom, ne bi voleo da to bude zaražavanjem. Ja se iskreno nadam, neće biti zadnji, ali ovako visokog intenziteta mislim da neće da se ponavlja. Dr. Kon, hvala vam na razgovoru. Hvala i vam. A közügyeket Belgrádból Pető Attila tudósította. A koronavírust csak a vakcina képes megfékezni. Oltassa be magát, regisztráljon!
euprava.gov.rs. Legyen újra régi az élet. Regisztráljon még ma az EU-Pravan. De megteheti a 0800-222-334-es telefonszámon reggel és este 8 óra között is. Csak a kellő számban beoltott ember képes eltüntetni a vírust. Regisztráljon a maga, a családja, szomszédai, ismerősei érdekében. Ma tartotta a 21. ülését a Magyar Nemzeti Tanács, ezúttal a járványhelyzet miatt online. A napirenden művelődési és oktatási kérdések, valamint médiaügyek szerepeltek. Az üléssel kapcsolatban pedig a vendégem Hajnal Jenő, a Magyar Nemzeti Tanács elnöke. Jó napot kívánok, köszönöm. Jó napot kívánok. Beszélgetés délután rögzítjük. Hát kezdjük a médiumainkkal. Ugye a Hét Nap és a Magyar Szó munka és pénzügyi jelentései szerepeltek a napirenden. Hát mit mutatnak a számok? A számuk azt mutatják, hogy nagyon nagy kihívás várt az elmúlt évben mind a két médiára, és hát hála Istennek, amennyire a körülmények megengedték, a maximumot próbálták kihozni munkájukból. Annak ellenére, hogy mindkét lapnál azt tapasztaljuk és látjuk, hogy a nyomtatott számok eladása továbbra is egy lefelé hajló tendenciát mutat, ugyanakkor az online elektronikusan elérhető honlapokon megjelenő hírek annál nagyobb érdeklődés nyilvánult meg irántuk, és ami nagyon fontos volt, hogy mind a Hét Napnál, mind a Magyar Szónál azt tapasztaljuk, hogy a honlap megújításával egészen új lehetőségek nyíltak, de ugyanakkor egyértelmű az is, hogy a nyomtatott lapszámról nem szabad és nem kell lemondanunk, tehát a mi olvasó közönségünk még úgy gondolom, hogy hosszú-hosszú éveken át fontosabbnak tartja az, hogy kézbe vegye a lapot, egy kicsit érezze annak a lapnak az illatát, szagát, és hogy abból próbáljon tájékozódni. Egyértelmű, hogy a Magyar Szó főleg a gyermek, ifjúsági lapokat próbálta népszerűsíteni. Tavaly szeptemberben külön körutat szerveztünk közösen, ahol minden iskolába próbálták eljutatni az ingyen számaikat, a Mézes Kalács eddig is a tanszercsomagban ott volt, ott lapult, de hát a képes ifjúságnak a népszerűsítése is elkezdődött. Én bízom benne, hogy a pedagógusok, hogyha tényleg úgy érzik, hogy ezeket a lapokat föl kell karolni, ezek a lapokra oda kell figyelni, akkor komoly esélyünk van. Magyar Szónál az előfizetési lehetőség is elindult, tehát olyan változások kezdődtek el, amelyek ma már egy korszerű lapnál. Mármint az online előfizetés. Az online előfizetés elválaszthatatlanok, és hát azt is el kell mondanunk, hogy ha megnézzük akár a csütörtöki, akár a hétvégi, vagy a Magyar Szó minden egyes lapszámát, ahhoz képest, hogy 50 dinárba kerül azért, arról szól az egész, hogy ez támogatás dotáció nélkül nem valósulhatna meg. Mennyivel csökkentek a lapszámok, hogyha ez nem titok? Hát százalékban, hogyha megnézzük a 100-hoz viszonyítva tavalyi előző éveket képest, akkor ez 94-5 a mutatója ennek, tehát a százaléka csökkenés ugye a 100-hoz képest körülbelül ezek az arányok. Reményeink a számok növekedése is adott, de hát semmi rendkívüli tendencia nincs, sőt azt mondhatom, hogy ebben a rendkívüli helyzetben várható volt, hogy ez a szám még nagyobb csökkentést mutat, hiszen a járványban ugye magának a papírnak, mint terjesztésnek a járvány hát meg az emberek se tudtak nagyon kimozdulni. Pontosan így van. Tehát ahhoz jó az eredmény, és csak a Hét Napnál azt szeretném elmondani, hogy 75 éves az idén a Hét Nap, és hát nyilvánvalóan, hogy itt még inkább már a tavalyi évben elindult egy új átgondolt koncepció, egy új fejlesztési lehetőség, és hát ezt a Nemzeti Tanács természetesen maximálisan igyekszik támogatni. Pannoni Alapítványnál pedig igazgatóbizottsági tagokról szavaztak, miért volt szükség erre? Hát több alapítója van a Pannoni Alapítványnak, és a Nemzeti Tanács a 4 tagját jelölte. Az igazgatórat már korábban megválasztottuk, tehát ebből a szempontból ez egy folyamat. Most majd az egyházak, a történelmi egyházak teszik meg a javaslatokat a civil szféra, és így összeáll a Pannoni Alapítvány új összetételű
testülete, és hát úgy gondolom, hogy itt is nagyon fontos feladat vár, hiszen azt láttuk, hogy ha valamelyik média intézményünk bizonyítani tudta azt, hogy mit jelent vírus helyzetben hírt vinni, hírt hozni, időszerűnek lenni, aktuálisnak lenni percről percre, pillanatról pillanatra, akkor ezt a Pannon rádió és televízió, a Szabadkai Magyar Rádió és a honlapjuk méltóképpen tudta prezentálni. És hát az is, hogy a közösségért áldozatot hogyan lehet hozni, tehát ha élőben egy rendezvény nem mehet, akkor annak a fölvétele történt meg, a legkülönbözőbb alkalmak, nemzeti ünnepeink méltó megünneplésében is ott volt a Pannon Rádió és a televízió. Úgy gondolom, hogy mindenki az egész közösség nevében köszönetünket tudjuk ezért kifejezni. Tehát mi köszönjük a munkát és az elismerő szavakat az egész munkaközösség nevében. Térjünk rá egy kicsit a művelődési intézményekre, a kulturális intézményekre, hiszen hogyha az elmúlt évről beszélünk, és akár a járványhelyzetről, akkor azt gondolom, hogy a kulturális intézmények életét, tehát ez nagyon-nagyon befolyásolta, hiszen szinte azt se tudták, hogy a jövő héten nyitva lehet egy tárlat, vagy pedig a könyvtár nyitva lehet. Ezek az intézmények hogyan tudták átvészelni ezt az időszakot? Egyáltalán mennyire biztosította megmaradásuk ilyen szempontból? Közintézményekről van szó, a Nemzeti Tanács társalapításában működő intézményekről. 12-nek a pénzügyi és munka jelentését támogattuk, fogadtuk el, és valamennyiben azt láttuk itt, főleg könyvtárak, levéltárak, közművelődési központok, színházak vannak, hogy mindegyik a maga módján próbálta a lehetetlent végrehajtani. Mi, amikor egy évvel ezelőtt a vírushelyzet ugye mindent bezáratott velünk, akkor teszteltük a könyvtárakat például, hogy hogyan élik meg a járványhelyzetben az életüket, és bizony föltalálták magukat, ott ültek a könyvtárban, újabb lehetőségek, játékok, közvetlen kapcsolatépítés alakult ki, mármint online rendszeren keresztül. Tehát úgy gondolom, hogy találékonyak voltak, ügyesek voltak, és hogyha valakik bizonyítani tudtak, itt most épp a Fórum Könyvkiadó Intézetnél kell elmondanom, hogy hihetetlen kiadványaik jelentek meg, de itt akár a Hét Napra, akár a Magyar Szóra is visszatérhetünk, és hát a színházakról nem beszélve, hiszen azt hiszem, hogy a legnehezebb helyzetük nekik volt, és ha megnézzük, hogy a bemutatók hogyan miként sorjáztak egymás után az elmúlt évben is, akkor úgy gondolom, hogy ez a közösség és annak intézményei élni akar, élni tud, akkor is, hogyha a legnehezebb kihívások is ott vannak a fejük fölött, és hát a jövő pedig arról szól, hogy minél előbb túl legyünk ezen, és hát azt látjuk, hogy ennek a népszerűsítését a legnépszerűbb színészeink és közéleti személyiségünk is fölvállalják, hiszen úgy gondoljuk, hogy oltás nélkül a járvány diktálta biztonsági és egyéb előírások betartása nélkül nem igen tudunk több hónap után sem majd akár színházba menni, akár olyan könyvet vagy egyéb kiadványt a könyvtáron olvasni, amelyeknek a hiányát nagyon érezzük, különösen a nagy rendezvények hiányát, azokat még inkább érezzük, és hát bízunk abban, hogy az őszre elhalasztott Durindó, Gyöngyös Bokréta és számos más nagy rendezvény, vagy a nyári táborok úgy indulhatnak el már, hogy az emberek élvezhetik azt a évtizedek óta megszokott művészeti élményt, amelyet ezek a rendezvények, események nyújtani tudtak. Elnök úr, nagyon rövid időnk maradt a végére, de hadd kérdezzem meg, itt is, ha már a kultúráról beszélgettünk, ugye volt februárban egy közvita Szerbia szerte, Szabadkán is megszervezték a közvitát, amely arról szólt, hogy a kultúráról szóló törvényt módosítanák, illetve kiegészítenék országos szinten. És az MNT-nek volt ezzel kapcsolatban egy állásfoglalása, amelyből most idéznék, hogy a javaslat önök szerint a törvény által szavatolt nemzeti kisebbségi kollektív jogok elvételét irányozza elő. Miért? Észszerűsítésről van szó, ugyanakkor közvetlenül a nemzeti tanácsok jogait érinti, alkotmányos szerzett jogait, hiszen arról van szó, hogyha eddig a törvény úgy rendelkezett, hogy egy-egy intézménynek legalább 3 igazgatóbizottsági tagja lehetett,
de annál jóval több is, abban a pillanatban, hogyha a nemzeti tanács kiemelt jelentőségűvé nyilvánít egy intézményt, de nem csak az egyik, hanem akár öt nemzeti tanács, jó példa erre Szabadkán, a Szabadkai Városi Könyvtár, akkor ha öt tagú a mostani javaslat szerint egy-egy igazgató bizottság maximálisan, akkor azt jelenti, hogy a nemzeti tanácsok ebből kimaradnak. Tehát egyrészt meg se kérdeztek bennünket, ami úgy gondolom, hogy elég problematikus kérdés, a másik dolog pedig azt hiszem, hogy az a szerzett jog, amely arról szólt, hogy az identitásunkat, itt létünket, boldogulásunkat kultúra nélkül nem tudjuk elképzelni, és hogy a saját intézményeinkbe beleszólási lehetőségünk legyen, ez mindenképpen annyira fontos dolog, hogy ki kell állni mellette, sőt a jövő héten a köztársasági kisebbségi tanács ülésén erről mindenképpen ismét szót fogok ejteni. Elnök úr, köszönjük szépen, hogy itt volt. Köszönöm szépen a lehetőséget. A református ünnepi szokások, ahogy Bács-Fekete-hegyen fogalmaznak, egyszerűbbek, de a húsvéti sonka sohasem hiányozhat a terítékről. A húsvétot megelőző 40 napos böjt például a református hívőknél elmarad. Az ünnepekre azonban illendő, hogy előkerüljön a tiszta, új öltözék. Most megnézzük, hogyan készülnek a faluban a húsvétra. Idén a járványhelyzet miatt elmaradnak a hagyományőrző foglalkozások a Bács-Fekete-hegy Magyar Művelődési és Helytörténeti Egyesületben. Lódi Andrea, az egyesület elnöke szívesen emlékszik vissza, hogyan élte meg gyermekként a húsvéti ünnepkört. Ezek nagy részét azonban, ha csak szűk családi körben is, de most is felelevenítik. A református szokásvilág szavai szerint jóval egyszerűbb, mint a katolikus. Nálunk nincs a nagy böjt, nincs a bárka szentelés, és ehhez hasonlók, viszont a hódosi püspök úr tanította nekünk a vallást, és emlékszem, hogy hetekig énekeltük a húsvéti énekeket, és nagyon készültünk, és amikor eljött húsvét vasárnap, akkor tényleg olyan megtisztultan, olyan felemelt szívvel mentünk a templomba, és valóban ezzel a rákészüléssel, meg ezzel a megtisztulással az a húsvét vasárnap tényleg egy olyan felemelő, egy olyan reménykeltő, egy olyan az új reménybe vetett hit tényleg úgy megtöltötte a templomot, és tényleg úgy mentünk haza, hogy teli voltunk energiával. Ugye Sárközi István tanítóbácsi gyűjtéséből tudjuk, hogy Feketicsen régen húsvétra a fiataloknak, meg a gyerekeknek illett új ruhába, új cipőbe menni. A húsvéti nyúl tojt ajándékokat régen is, és ezek a hagymahéjjal festett piros tojások voltak, illetve különböző formájú mézes kalácsok. Ugye ma csokoládé, régen a mézes kalács volt az édesség a gyerekeknek. Nyúszi formájú, szívecske formájú és baba formájú mézes kalácsokat kaptak ilyenkor a gyerekek, és fogták a kiskosarukat, és akkor elmentek a rokonokhoz, nagyszülőkhöz húsvétot köszönteni, és akkor mindenütt kaptak tojást, kalácsot, és amire hazaértek, addigra tele volt a kiskosaruk. Másnap pedig a húsvét hétfőn a fiúgyerekek csapatokban mentek locsolkodni, és szagos szappant áztattak vízbe, és azt a szagos vizet tették egy üvegbe, amit egy rongyal lekötöttek, egy tűvel kiukasztottak, és akkor azzal fröcskölték a lányokat. A fiatalok, meg a legények és a fiatalházas emberek viszont vödrökkel mentek, és az ő jutalmuk nem a piros tojás és esetleg egy-két krajcár volt, hanem a bor.
Bács-Feketehegyen nagy hagyománya van a húsvéti sonka elkészítésének. Lódi Gáspár családi házában fogadta stábunkat, és büszkén vezetett bennünket a régi, Vertfalu parasztház éléskamrájába. Azt mondta, fontos, hogy a sonkák olyan helyen érlelődjenek, ahol megfelelő a páratartalom, és nincs nagy légáramlás. Szerinte a korszerű anyagokból készült épületekben nemigen lehet eltartani a hagyományos füstöléssel készített húsvéti sonkát, kolbászt és egyéb hús készítményeket. Ezeket ilyen helyen kell tartani, tehát Vertfal, az alja tégla, vagy ledöngölt föld, vagy valami, és itt érzi jól magát ez a fajta, amit 6 hétig sózunk, ugye úgy készül, minél több vizet próbálunk a sóval is elvenni tőle, egyúttal ugye tartósítsuk a sóval, és akkor aztán a füstölésre kerül, és a füstölőből egyenesen ide jön egy ilyen helyiségbe, ahol van rajta egy luk, meg hát még esetleg még egy luk, és akkor úgy szóván majdnem, hogy sötét helyen van, és hogy a levegő páratartalma 75-80% körül mozogjon. Most ezt úgy érjük el, hogy amikor kint megfelelő a hőmérséklet és a légmozgás, akkor egy kicsit kinyissuk az ajtót, amikor viszont az nem szükséges, akkor be van zárva, és csak ezekre a szellőző nyílásra szorítkozik a légmozgás, úgyhogy így lehet valójában eltartani olyan módon, hogy egy év múlva is teljes értékű legyen. Így nem igen penészedik meg, ha csak nem egy kicsit nem kezd a nemes penész rajta kijönni, de nem penészedik meg, nem veri ki a só, és hát ízben teljes értékű lesz, tehát megtartsa azt az ízt, mint mikor legyött a füstről. Az igazi hamisítatlan bács-feketehegyi húsvéti sonkák nem csak azért különlegesek, mert ilyen Vertfalu kamrákban érlelődnek, hanem elsősorban az adja meg nekik a különleges ízt, illetve az illatot, hogy megyfán füstölik őket. Ettől lesznek annyira finomak és incsiklandóak. Nagypénteken választják ki a legszebb sonkát, és hozzálátnak az ünnepi finomságok elkészítéséhez. Egy nagy sonkából szoktunk levágni egy darabot, egy 4-5 kilás darabot, azt akkor egy nagy kaszróba beletesszük. Nem teszünk mellé semmit, csak a tiszta vizet, és akkor abba főzzük ugye egy 4-5 óra hosszát. És amikor tűvel megnézzük, mikor elég puha, tehát nem ragad bele a tű, akkor az már fogyasztható, és akkor egy hétig azt lehet enni tojással, tormával, amivel hát szoktuk. Általában mi kerül az ünnepek alatt a terítékre? Hát nálunk általában bárány is kerül, mert vannak itt birkák is szép számba, úgyhogy bárány is lesz a sonka, tojás, ezen kívül gyöngyös leves szoktunk főzni, mert gyöngyúk is van elegendő. Na most lehet, hogy még a gyerekek szeretik a kacsát, lehet, hogy kell még kacsát is sütni, vagy hát így valahogy rakjuk össze. Egy másik éléskamrában ott sorakoznak a gondosan elkészített finom házi nedők is, amelyekkel leöblítik a legfinomabb húsvéti étkeket. Közben a bács-feketehegyi kertekben már nyílnak a húsvét hírnökei, a jácint és az aranyvessző. Ezek is ékesítik majd a gazdagon terített ünnepi asztalt. Láthattuk, hogy az evés-ivás is része az ünnepeknek, de most foglalkozunk a legfontosabb részével, mégpedig a vallási jelentőségével. Vasárnap lesz virágvasárnap, jövő héten pedig már húsvét. A stúdió vendége Horváth Ákos, magyar kanizsai pap. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Tehát mit ünneplünk ezzel az elején, mit ünneplünk virágvasárnap? Virágvasárnap, ha szűken értelmezzük, akkor Krisztus Urunk Jeruzsálembe történő bevonulását ünnepeljük a liturgia elején, de mivel keresztény ünnepeink nem szűkíthetőek le nagyon tisztán egy misztérium köré, ezért később, ahogy folytatódik a liturgia,
ahogy Krisztus Urunk bevonult Jeruzsálembe, mi is bevonulunk a templomba, és a virágvasárnapi szertartás egyik szíve, ha úgy tetszik, a virágvasárnapi passió éneklés, és ezáltal áttérünk már a dicsőséges bevonulásból a szenvedés ünneplésére, majd az eukarisztia liturgiájában pedig megünnepeljük Krisztus Urunk feltámadását, és a mennyei liturgia részesei leszünk. Nagy hét előttünk áll. Milyen jelentősége van ennek a hétnek? Nagy hét kereszténységünk fő hete, hogyha úgy tetszik, a Szent Hét, a Nagy Hét. Átéljük minden napnak a jelentőségét, hiszen virágvasárnappal megkezdődik Krisztus Urunk szenvedése, és minden napnak jelentősége van, úgy, ahogy nagy csütörtökön az oltári szentség ünnepét üljük, az utolsó vacsora szent miséjét, majd nagypénteken Krisztus Urunk kereszthalálát a csonka misében, hiszen nagypénteken nem mutatunk be külön szent misét, és nagyszombaton pedig a húsvét vigíliáját ünnepeljük sötétedéstől kezdve, tehát az pedig már a fény ünnepe, hogy majd húsvét vasárnapján Krisztus Urunk feltámadását ünnepelhessük. A húsvét a legnagyobb keresztény ünnepünk. Miért van az mégis, hogy az embernek néha az az érzése, hogy a köztudatban a karácsonyt jobban várják az emberek? Talán ez kicsit a nyugati kultúra hozadéka, hogy jobban áttértünk a szeretet ünnepére, a karácsony és a hozzá kapcsolódó ünnepek fontosságát szajkozza talán a média is, és lehet, hogy benne van a kultúrában az is, hogy nem szeretünk foglalkozni a szenvedéssel, a halállal, ami ugye központi misztérium a húsvét ünnepének, de soha nem szabad elfelejteni, és nem szabad belegyökeresedni abba, hogy csak a szenvedésre tekintünk, hanem teljes egészében kell nézni Krisztus Urunk szenvedését és kereszthalálát, hiszen annak a vége a dicsőséges feltámadás. Pláne, igen, ezt akartam, hogy a feltámadást ünnepeljük a végén. Igen, tehát igen. Ez nem egy szomorú ünnep. Semmiképpen nem. Miként tartják meg a miséket így a járványhelyzet idején? Ugye tavaly eléggé nehéz helyzetben volt, nem csak az egyház, hanem mindannyian ugye nem lehetett rendezvényeket tartani és eseményeket. Itt most, ebben az évben hogyan készülnek? Igen, tavaly nem tudtunk nyilvános szentmiséket tartani így a nagy hét folyamán, és nem tudtuk a közösséggel megünnepelni a húsvétot. Idén a járványügyi intézkedéseket betartva, orrot, szájat takaró maszkkal, megfelelő létszámban és bizonyos liturgikus korlátozások mellett a gyülekezést is ugye háttérbe szorítva fogjuk megünnepelni a nagy hetet. Térjünk rá egy kicsit az ön személyére, mert egy fiatal pap. Miként tudja megszólítani a korosztályát, hogy azokat is elérjék, akik nem feltétlenül nyitottak a, hát úgy mondjam, a hagyományos tanításra? Van-e lehetőség arra, hogy valami fiatalítást eszközöljön az egyházi életben? Fiatalításra mindig szükség van, és úgy érzem, hogy Krisztus üzenetét kell sokszor aktuális nyelvre fordítani talán. Semmiképpen megváltoztatni, de aktualizálni, és magyarázni kell mindenképpen a fiataloknak, hogy értsék meg, mert valószínűleg azért tartózkodnak az egyháztól és a kereszténységtől, mert lehet, hogy ők ezt számukra idegennek tartják. Nem értik, hogy mit is akar ezáltal az egyház közvetíteni a mindennapi ember életébe. És mondjuk ebben a kommunikációban engedélyezett mondjuk a közösségi médiában való megjelenés? Tudtommal igen, igen, igen. És én is próbálok akár Facebookon is, akár valamilyen közösségi portálon kapcsolatba kerülni, akár a híveimmel, akár azokkal az emberekkel, akik távolabb vannak az egyháztól. Ha már áttértünk ilyen társadalmi kérdésekre, ugye az a műsor elején is, meg hát folyamatosan a védőoltások fontosságáról beszélgetünk. Ön egyházi személyként mit üzen az embereknek, miért fontos felvenni az oltást? Én fontosnak tartom a vakcinációt és az immunizációt abból a szempontból, hiszen felelősek vagyunk elsősorban saját magunk egészségéért, de ugyanúgy felelősek vagyunk a mellettünk lévő ember egészségéért is. Krisztus Urunk is mondta, hogy úgy szeressük fele barátunkat, ahogy bennünket szeretjük, saját magunkat szeretjük, és hogyha saját magunk egészségét nem tartjuk fontosnak, akkor a másik embernek sem tudunk ugyanúgy biztosítani egészséget. Horváth Ákos, köszönjük szépen, hogy itt volt nálunk, és áldott húsvét ünnepeket, ha bármi korai, de
Én köszönöm, és szép viszont kívánom kívánok. Én is. Köszönöm, hogy itt volt. Én is köszönöm. És ez volt már a közügyek, köszönöm figyelmüket, vigyázzanak magukra, vigyázzunk egymásra, és ha tehetik, jelentkezzenek a védőoltásra. Szép hétvégét kívánok, jön a jó idő, töltsünk minél több időt szabadban, és természetesen azt se felejtsék el, hogy szombatról vasárnapra óraátállítás lesz. Ez azt jelenti, hogy kevesebbet alszunk, előre kell tekerni az órát. Maradjanak velünk addig is, és azután is. Viszontlátásra!